Sziasztok srácok! Ebben a videóban megmutatom nektek, hogyan szerezhetek 10 gemet és egy csomó ingyen cuccot a Brawl Starsban. Első lépésként ugorjatok be a Google-ba, és írjátok be a keresőbe azt, hogy store.supercell.com. Ha ezt beírtatok, itt lehet látni, hogy Brawl Stars áruház, erre nyomjatok rá. És itt láthatok egy csomó ingyen dolgot, és itt azt írja, hogy feldobja, hogy egy regisztráció. Nézzük is meg, hogy itt nekem már ugye be van jelentkezve, nektek annyi lesz a dolgotok, hogy beírjátok az e-mail címet, és utána a kódot beírjátok, és már egyből tudja is, hogy melyik a te akkuntod tulajdonképpen. Szóval igazából itt is csomó ajándékot lehet kapni, és nektek itt írja, hogy ingyen ajándék, és itt van lent egy ingyen ajándék, 10 darab gemet lehet kapni, az nem olyan sok, de újra töltődik 6 napon belül, és ez azért nagyon jó. Na de ennyi volt a mai videómból. Csapassatok egy lájkot, és természetesen iratkozzatok fel.